A világ megváltozott. Eljött az új normális kora. A pandémia óta tudjuk, hogy érdemes még arra is felkészülni, amire nem számíthatunk. Élet, nyugdíj és vagyonbiztosítások, mobile first, digitális megoldások, mesterséges intelligencia és innováció, adatvédelem, a jövő munka végzése, a pénzügyi szektor változásai. Fel akarsz készülni a váratlanra? Új normális, a Millás reggeli biztosítási rovata. Amelyben adatvédelemről beszélgetünk, itt van velünk a vonalban dr. Takács Amarilis, jogtanácsos, az Allianz Hungária, az ERT adatvédelmi biztosa. Jó reggelt kívánunk! Szép jó reggelt kívánok minden hallgatónak és nektek is, csak annyi pontosítás, hogy legyen, hogy tisztviselő, nem adatvédelmi biztos. Nagyon megtisztelő lenne ez a hivatal, de adatvédelmi tisztviselő vagyok, igen. Oké, akkor rögtön tisztázzuk, hogy mi a különbség kettő között. Igen, adatvédelmi biztos az egy hivatal volt még a GDPR megjelenése előtt. Az adatvédelmi tisztviselő pedig a GDPR szerint az adatkezelőknél megnevezett olyan felelős, aki az adott vállalkozásnál felel azért, hogy az adatkezelése kapcsolatos szabályok azok betartásra kerüljenek. Stimmel. Oké. Beszéltünk is erről korábban, hogy mindenhol kötelező lesz, hogy legyen egy ilyen adatvédelmi tisztviselő. De akkor beszéljünk az adatvédelmi világnapról. Miért és hogyan emlékeztek meg róla? Ugye ezt minden év január 28-án ünnepeljük 2007 óta, azért ezen a napon, mert 1981-ben ezen a napon nyílt meg a lehetőség az Európai Adatvédelmi Egyezményhez való csatlakozásra, és az Európa Tanács úgy gondolta, hogy fontos lenne megnevezni egy olyan napot, amit arra használunk, hogy a személyes adataink védelmére és az ehhez kapcsolódó ismeretek fontosságára felhívjuk a figyelmet. Ezt ugye az Allianznál mi is mindig megünnepeljük, és az idén egy munkatársaknak szervezett online rendezvényel, amit a német kollégák szerveznek számunkra, és ennek van egy különleges, az ünneplésnek van egy különleges apropója is, mivel tavaly az Allianz adatvédelmi programja a Dow Jones fenntarthatósági indexének megállapítása során a lehetséges 100-ból 100 pontot ért el, ami kiemelkedő eredmény nem csak a biztosítási szektorban, de általában a pénzügyi szektorban is. Aztán szó lesz az Allianz digitális stratégiájával kapcsolatos adatvédelmi kihívásokról is, így különösen a mesterséges intelligencia üzleti alkalmazásainak lehetőségeiről. Ennek az az apropója, hogy pár héttel ezelőtt az Allianz bejelentette az együttműködését a londoni InsurTech Sightorával, aminek keretében az a cél, hogy mesterséges intelligencia alapú digitális kockázatfelmérési, kockázatértékelési, kockázatvállalási megoldásokon alapuló termékeket tudjunk kínálni az ügyfeleknek. És ezen a rendezvényen megtisztel bennünket a Bajor Adatvédelmi Hatóság elnöke is. Ugye az Allianz Vállalat csoport elsődleges hatósága, adatvédelmi hatósága az a Bajor Adatvédelmi Hatóság, és vele elsősorban az elmúlt év hatósági döntéseinek a tanulságait fogjuk átbeszélni, így többek között a Google-lel, a Facebook-kal vagy a WhatsApp-kal kapcsolatos hatósági döntések lehetnek érdekesek számunkra, például azzal kapcsolatban, hogy ezek a platformok mennyire használhatóak az üzleti tevékenységünk során. Erről beszéljünk is néhány szót, milyen alaptanácsokat lehet adni, mert láttuk ezeket a bírságokat, mit lehet, mit nem lehet elintézni ezeken a felületeken, mire érdemes figyelni? Igen, nagyon jelentős a különbség azért, amikor egy egyszerű felhasználó használja ezeket a platformokat, ott nyilván mindenki maga eldönti, hogy hogyan, mit tár ugye a közönség elé, a nagy közönség elé a közösségi média felületek használata során, de egészen más szempontokat kell figyelembe venni akkor, amikor egy vállalkozás az üzleti tevékenysége során szeretné ezeket a felületeket alkalmazni. Ugye nálunk mindig felmerült ez az igény az ügyfelektől is, és az értékesítőink részéről is, hogy az ügyfelek által széles körben használt közösségi média felületeket lehessen ilyen szerződéskötésre, ügyfelekkel való hivatalos kapcsolattartásra használni, és ez különösen felerősödött ez az igény a pandémiás időszakban, amikor az egyéb lehetőségek az ügyfelekkel való találkozásra beszűkültek.
Ezeket mindig mérlegeljük az aktuális állásokra tekintettel, de egyelőre azt látjuk, hogy nagyon komoly adatvédelmi akadályai vannak, hogy ezeket használhassuk. Például megemlíthetném ugye a WhatsApp-al kapcsolatos legutóbbi ír adatvédelmi hatósági döntést, hogy 225 millió euróra büntette a WhatsAppot az ír hatóság, és az, a megállapításaiban például az egyik legaggasztóbb az volt, hogy a WhatsApp a felhasználók telefonján tárolt nem felhasználók adatait is begyűjtötte, tehát akik nem WhatsApp felhasználók, és kezelte, sőt a teljes Facebook csoport tagjainak továbbította, ugyanakkor erről még a felhasználókat sem tájékoztatta egyértelműen és közérthetően. Egy általában is elmondható egyébként így az elmúlt időszakban született határozatok alapján, hogy szinte kivétel nélkül a Facebook csoporttal kapcsolatban született határozatok kimondják, hogy az adatok begyűjtése, felhasználása nem átlátható módon történik, a felhasználókat nem tájékoztatják megfelelően, a jogalapok azok nem megfelelőek, és ezért a felhasználók nem is tudhatják pontosan, hogy mi történik a személyes adataikkal. Ráadásul, hogyha mi ezeket a platformokat használnánk az üzleti tevékenységünk végzése során, például akár kárigénybenyújtásra, vagy a szerződés adatainak egyeztetésére, akkor ugye a Facebook ebben a tekintetben az Allianznak az adatfeldolgozójaként, vagy kiszervezett tevékenységet végző megbízottjaként járna el, és ebben a tekintetben felelnénk az ő adatkezeléséért, ami hát jelen körülmények között azt látjuk, hogy ez lehetetlen. Nem működik, igen. Igen. És ráadásul a GDPR azt is előírja, hogy csak azt lehet adatfeldolgozással megbízni, aki ugye megfelelő garanciákat tud nyújtani az adatkezeléssel kapcsolatos jogszabályi követelmények megfelelésére és a személyek adatainak védelmére, ami ezen, jelenleg nem valószínű. És ezen szigorú követelményeknek való megfelelés miatt van az is, amit azért bosszantja az ügyfeleket sokszor, hogy titkosított dokumentumban kommunikál csak a biztosító? Igen, hát a biztosítót azon kívül, hogy a GDPR szabályai, ugye a GDPR az az általános adatvédelmi rendeletnek a közismert rövidítése, tehát a GDPR is előírja kötelezően az adatok védelmét, de a biztosítók esetében ez még fokozottabb, mert az ügyfelek adatai azok nem csak személyes adatoknak minősülnek, de biztosítási titoknak is, és a biztosítási törvény is előírja számunkra azt, hogy védeni kell minden lehetséges eszközzel az ügyfelek adatait, ugye a technológiai állásnak megfelelően. Ilyen például ugye a titkosítás, amikor ha PDF-ben csatolmányként küldünk dokumentumot, akkor azt jelszóval biztosítjuk, ha e-mailt küldünk, és abban szerepelnek személyes adatok vagy biztosítási titok, akkor ott maszkoljuk az adatok egy részét, hogy felismerhetetlen legyen, vagy csak részben legyen felismerhető ugye annak, akit egyébként illet ez az információ. Illetve a telefonon történő ügyintézés során pedig azonosítjuk az ügyfeleket. Ugye ezzel kapcsolatosan is érkeznek panaszok, hogy miért van erre szükség. De ugye minden esetben itt az a cél, hogy a biztosító harmadik személy részére ne adjunk illetékelenül. Világos. Aha, oké, jobban értjük. Hát nagyon szépen köszönjük, hogy átbeszéltük mindezt. Jó munkát kívánunk, szép napot! Nagyon szépen köszönöm, én is szép napot kívánok mindenkinek. Köszönjük, viszont hallásra még egyszer. Dr. Takács Namarillis volt a vendégünk, az Allianz Hungária jogtanácsosa, illetve adatvédelmi tisztviselője. A világ már nem az, ami volt, de felkészülhetsz a váratlanra. Legyen a biztosítás a hatodik érzéked. Új normális. A Millás reggeli biztosítási rovata hangzott el.